Csapatfotós beöltözött.
Elvileg igen. Jó, lehet. Bocs, otthon maradt. Az! Jó! Hajrá, 16 kell! Figyelj! Figyelj! Ott már nem tud. Van már vigyorog. Azaz! Szép! Ez az állom! Figyelj! Ott volt minden. Vagy azt te! Figyelj, fordulj! Ja, új, majdnem. Szép! Szép volt! Hajrá, 16 kell! Figyeljetek! Nem? Gyere vissza! Ma megnézzük. Várjátok meg! Mi a büntetés? Mondd már meg, mi a büntetés? Na! Haza! Szép volt! Hajrá, 16 kell! Itt is. Ugye? Nem. Hajrá, 16! Hajrá, 16! Jaj, magad! Igen? Nem baj, Nóri! Szép volt, figyeljetek! Figyelj! Ez az utca! Ügyes vagy! Figyeljetek! Figyelj! Jó!
nem volt lap. Nem volt lap. Figyelj! Nem volt lap, de... De megbeszéltünk. Én is szóltam. Hogy? Két játékkozó. Ja? Hát de hogy ez? Hajrá, 16! Gyerünk! Húzatok bele! Ne menj át, mert bünti lesz gyerekek. Szép, de gyönyörű! Hajrá, 16 kell! Ott jobban előre tud menni. Figyelj! Szép volt! Hajrá, 16 kell! Sorsra. De a 2 percet nem indították, úgyhogy azért. Azt meg most kezdve. Lehet, hogy el is felejtettem. Igen. Meg a rég. Ugye ezzel jól jár. Figyelj! Nem gól! Nem gól! Olyan voltam, hogy iszik. Jaj! Gyere, gyere. Mi nem még hozzá közelebb? Ezt nem értem. Figyelj! Állj meg! Állj már meg! De sípolj hamarabb, már rég ott állnak. Ja. Vagy! Szép volt! Hajrá, 16 kör! Figyelj ott hátul! Ja! Esélyes, figyelj! Esélyes! Esélyes! De miért kapod? Nem, vinni kellett volna neki. Vinni kellett volna neki. Igen. Vinni kellett volna neki. Most pont 10.
Figyelj, nem engedett! Figyelj! Nem! Figyelj! Figyelj! Jó! Lassan! Messias! Menjél, vigyed! Fog! Gyorsan! Add oda! Na. Gyorsan! Jó! Szép volt, Miki! Hajrá, 16 kell! Figyelj! Azaz! Figyeljetek! Figyelj! Ó, bassza! Pinkót, jól van! Gyorsan! Még fokiba senki. Jó, csak jó. Vigyázz! Várj! Megint, gyerekek, megint elkapkodjátok, figyelj! Nem engeded! Hallod? Nem mondtam, vannak, ma megint elütte a kép, hogy mit csináltak meg? Nem. Menj a labdáért, Szabad. Mikó! Menj a labdáért! Vigyázz! Azaz! Szép volt! Figyeljetek! Hopp! Mi lesz neked? Kész majd lesz, van
Hány éves leszel? Hány éves leszel? Vagy vagy? Hány éves? Akkor még jövőre sem? Nem, ébresztek. Ja. És mit kértél színűleg? Legó? Nem. Vagy tablet? Tabletet nem kértél? Nem. Tabletet kértél? Nem való. És a telefon? De a tablet csak azért nem van, mert nem írják. Nincs ott. Felállnak védekezni. Gyertek! Hajrá, 16! Fogjad! Lassan! Ne siess! Azaz! Jó volt, Viki! Bal oldalra dobják ide, bal oldalra. Szép volt! Szép volt, Réka! 13-nak kéne lenni ma? Figyelj! Figyelj! Menjél! Menjetek! Figyelj! Állj elé! Az lejár. Nehogy kikapcsolnak, hogy én szoktam. Figyeljetek! Kezeket föl!